Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó egy filmajánlós videó lesz, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Hát eljött ez a videó, mert hogy ahogy észrevettétek, vagy nem tudom, hogy észrevettétek-e vagy sem, március van, és februárban nem volt ilyen videó. Meg is mondom, hogy miért, de hát ezt mondtam is már nektek, hogy nem minden hónapban lesz ez a sorozat, hanem amikor úgy látom, hogy felgyűlt egy pár film, és mivel január végén egy filmet néztem meg, ezért úgy gondoltam, hogy azért teljesen felesleges videót csinálni. Hát akkor jöjjön szép sorba. Az első film, az egy 2,5 órás hosszú film volt. Az a címe, hogy Joker, és tudom, hogy ezzel sokatoknak nem mondok újat, de hogy én nem ismertem ezt a filmet. A párom mondta, hogy ő látta, és nagyon tetszett neki, úgyhogy egy gyerekmentes hétvégén, január végén, vagy január közepén néztük ezt ketten itthon. 2,5 óra volt, és ez egy dráma volt, és amit odaírtam magamnak, hogy nagyon-nagyon tetszett. Hát elég hosszú volt ez a film, de érdekes volt, és nagyon jó volt az alakítás. Egyébként a Netflixen van fent, ha jól látom, és akkor felolvasom a kis szöveget. 2019-es a film, 2 óra 1 perc, nem tudom miért írtam 2,5 órát, nekem annyinak tűnt. 1981-ben Gotham Cityben mindenki semmibe vesz egy küszködő, mentálisan sérült komikust, akinek az élete sötét és gyomorforgató fordulatot vesz, miután önvédelemből lelövi támadóit. A szereposztás Joaquin Phoenix, Robert De Niro és stb. Bűnügyi film, dráma, thriller, erőszakos, pszichológiai és kemény. Igazából én nem vagyok képbe ezekbe a szuperhősös filmekbe, de hogy ez a Joker, ő az egyik, azt hiszem Batmannek talán az ellensége, és hogy ez a film konkrétan az ő karakterére épült, hogy ő miért lett ilyen gonosz. Tehát megmutatja az életét. Nem akarom elmesélni igazából az egészet, nézzétek meg, de nagyon érdekes. Ő a szórakoztatóiparban dolgozik, ő egy bohóc, és ugye ő elvileg mindig mindenkit megnevettet, egy kicsit kezd beleőrülni ebbe az egészbe. Vannak egyébként furcsa dolgok is az anyukájával, szóval nem normális anya-kapcsolat ez, tehát az, hogy valaki 50 évesen még az anyjával lakjon, amúgy is nonsens, de ugye a filmben azért vannak ilyen bolondságok, hogy így fogalmazzak. Nagyon-nagyon jó volt a színész, és én úgy tudom, hogy ez a fickó játszotta most a Napóleon szerepét, és egyébként ehhez a filmhez ő rengeteget fogyott, és nagyon-nagyon sok díjat bezsebelt ez a film. És párom mondta, hogy hasonló kaliberű film a Harley Quinn film, úgyhogy azt is meg akarom majd nézni, az egy picit nőiesebb, feministább vonalon mozog, ami szerinte nekem tetsződne. Úgyhogy tetszett ez a film, ajánlom, aki még nem nézte, nézze meg, de nagyon befordulós, és hát egy picit úgy lelombozza az embernek a kedvét. Folytassuk tovább a következő filmmel, ami viszonylag új film, szintén Netflixes, Julia Roberts a főszereplő, és a címe pedig nem más, mint Távol a világtól. Amit felírtam ide magamnak, Netflixen van 2 órás és tetszett, szóval túlzásban nem vittem ezeket a megjegyzéseket itt a kis jegyzetemnél, de olvasom is akkor, hogy miről szól. 2 óra 21 perces, 16 pluszos, egy luxus szálláshelyre tett családi kirándulás bajos fordulatot vesz, amikor egy kibertámadás kiiktatja a család eszközeit, 2 idegen pedig megjelenik az ajtóba. Igen, nagyon-nagyon szeretem Julia Roberts-t, amicsoda nő óta ő az egyik kedvenc színésznőm, én imádom a mosolyát is, meg mindenét, úgyhogy szerintem nagyon-nagyon jó bármelyik film, amiben ő játszik. Viszont ez a film tetszett igazából, egyébként a műfaja dráma, thriller, könyv alapján készült film, hátborzongató, bajos hangulatú és pszichológiai. Ez egy olyan egyszerű kis film volt, amiben igazából úgy semmi nem történik. Igazából arról szól, hogy elege van a főszereplőnek, ugye Julia Robertsnek a mókuskerékből, és azt mondja, hogy na most akkor kiruccanunk és kiveszünk egy kis hétvégi házikót, hát az azért túlzás, hogy hétvégi házikó, tehát egy luxus házat, a nem messze lévő kis faluba, ahol teljesen elszigetelten lesznek, medencéznek, élnek, mint hal a vízbe. Ezek a napok így eltelnek, tök jól érzi magát a férjével, meg a gyerekével, aztán pedig megjelenik 2 idegen, akik azt mondják, hogy övéké ez a ház, tehát hogy ők itt laknak, és elkezdődnek a bonyodalmak, és igazából ez egy olyan film, ami arról szól, hogy hát mindenki meg fog halni, és hogy
vége ennek az egész világnak. Szóval egy kicsit olyan jövőbe látó film, ez a science fiction, amiket én annyira nem szeretek, viszont ezen a filmen annyira nem érződött. A vége az elég furcsán fejeződött be, olyan, na, hát végig kell nézni, és akkor meglátjátok. Egyszer megnézhetős, de nem lesz a kedvencem, viszont tetszett. A következő film, amit néztem, az nem más, mint a Fekete telefon. Ez egy horrorfilm, amit én a Sky Show-n néztem, de ahogy láttam, azóta már fent van a Netflixen is. 1 óra 43 perces, és amit ideírtam magamnak, tetszett. 2021-es a film, és olvasom, hogy miről szól. Egy 13 éves fiú, akit egy szadista gyilkos tart fogva, felfedezi, hogy a gyilkos korábbi áldozatainak hangját hallja a pince falán lévő kikapcsolt telefonból. Egy nagyon kedves kis aranyos faluban járunk, ahol sorra tűnnek el a fiatal kisfiúk. Életjelet nem adva magukról, és hát a főhősünk is ugyanebben a szituációban találja magát, egy pincébe bezárva, ahol igazából egy fekete telefon lóg a falból, és ebbe a filmbe ki fog derülni, hogy ki a fogvatartója, miért tartja fogva, esetleg megmenekül-e, vagy sem, és hogyha igen, miért és miért nem. Nem akarok spoilerezni, úgyhogy nézzétek meg, nekem nagyon tetszett, érdekes volt, és nagyon-nagyon kreatív volt az a része, hogy hogyan lehetne innen megszabadulni a pincéből úgy, hogy több méter mélyen vagy, és semmi segítséged nincs igazából, csak te magad, meg a kis agyad, úgyhogy érdekes, gondolkodtató film volt. Nagyon-nagyon tetszett, ajánlom mindenkinek. A következő film, amit néztem, a Sky Show volt, és az a címe, hogy Nyár utó, a főszereplő pedig Kate Winslet, és nagyon-nagyon tetszett ez a film. A film 2013-as, szóval nem egy mai darab, de még most is megállja a helyét, és akkor olvasom is, hogy mit ír róla. Egy szökött rab, akinek sürgősen segítségre van szüksége, rávesz egy magányos elvált nőt és a 10 éves fiát arra, hogy fogadják be az otthonukba. Tehát egy szerelmi történet lesz ebből, szerintem már kitaláltátok, de ha nem, akkor most így elárultam. És az ő szerelmüket követhetjük soron ebben a filmben. Vajon meddig tudja bújtatni ezt a férfit azelől, hogy bezárják a börtönbe? Egyáltalán van értelme ennek a kapcsolatnak? Ez egy nagyon egyszerű és könnyű kis filmecske, amihez nem kell igazából sokat gondolkozni, úgyhogy ezért is tetszett nagyon. Én amúgy is szeretem Kate Winsletet is, úgyhogy szerintem nagyon jó filmekben játszott. Igazából tényleg egy egyszerű hétköznapi történet is lehetne, hiszen a fiával a boltba vásárol, aztán megjelenik ez a szökött rab, akit elbújtatnak a saját házukban. És ugye a főszereplő Kate Winslet mondta neki, hogy okés, maradhatsz 1-2 napot, de aztán menned kell. Viszont a végén már a nő nem akarja, hogy elmenjen a férfi, hiszen egy férfi mindig jó a háznál, segít neki, és stb. Viszont kialakulnak az érzelmi szálak, és aztán elkezdik újra tervezni az életüket, hogy mi lenne, hogyha ők együtt lennének, de nyilván, mivel hogy ő egy szökött rab és keresi a rendőrség, valami más megoldást kell kitalálni, és a végén kitalálnak valamit. Az, hogy az bejön-e vagy sem, azt nézzétek meg majd, és a film végén kiderül, hogy igazából összejöttek-e, együtt maradtak-e, és mi lett velük, úgyhogy érdemes megnézni. Én pityeregtem is rajta, nagyon megható volt, régen néztem már ilyen kis szerelmes filmet, úgyhogy nagyon jól esett a lelkemnek, és ajánlom mindenkinek, aki még nem látta. És nagyon-nagyon régóta nem néztem már, tudjátok, olyasmi filmet, ami az én stílusomnak megfelelő, ami egy kicsit olyan szerelmesebb film. Na de most végre sikerült találnom egy filmet, ami top első volt a Netflixen, és az a címe, hogy Hamu, ez egy török film. Én nekem valahogy nagyon bejönnek ezek a török filmek, meg sorozatok, nem is gondoltam volna. Úgyhogy ez egy új film, 2024-es, 1 óra 40 perces és 18 pluszos, mert a nyelvezete és olyan dolgokat mutatnak benne, ami miatt ez van. Dráma, romantikus, pszichológiai, intim és ennyi. És akkor olvasom, miről is szól ez a kis filmecske. Egy gazdag családanya élete fenekestől felfordul, amikor olvasni kezdi egy regény kéziratát, és egy megrészegítő fantáziától egy veszélyes afférig különböző dolgokat él át.
Hát igen, szóval ők egy ilyen könyvkiadó cégnél dolgoznak, ő meg a férje, és beérkezik egy kézirat, ami annyira megtetszik a nőnek, hogy elkezd arról fantáziálni, akit olvas a könyvben, majd a könyvben keresett nyomok alapján ő elkezdi megkeresni ezt a férfit, aki valójában létezik, egy asztalos műhelyben dolgozik, egy viszonylag friss kapcsolat alakul ki közöttük, ahol igazából testileg, lelkileg összefonódnak, úgyhogy hát erről szól ez a film, és teljesen kezd belebonyolódni ebbe az asztalos fiszkóba, holott ő neki ugye van egy nagyon helyes férje, meg családja. Abszolút nem érdekli, hogy ez az asztalos fiszkó egy szegény rétegből való, annyira közös hullámhosszon vannak, úgyhogy hát természetesen bonyolódik a dolog, mert a férje rájön erre az afférra, de hát nem leplezi le az asszonyt, hanem meghívja egy közös vacsorára az asztalost hozzájuk, mert hogy csináltat vele egy polcot. Szóval nagyon jól kitalálták ezt a filmet, nagyon tetszett. A vég az brutális, úgyhogy nem hiába 18 pluszos, én ajánlom mindenkinek, nézzétek meg. Nagyon tetszettek a szereplők is, nagyon jó karaktereket választottak, úgyhogy tényleg jó film. A következő film egy magyar film, mert hál' Istennek azért a magyar filmeknél is vannak már nagyon jók, nem az a snasz magyar stílus, amit megszokhattunk régebben, úgyhogy a magyar filmeknél is vannak nagyon jó kis újítások. Ez pedig nem más, mint a Coming Out, ami 16 pluszos, a Netflixen látható, és a főszereplő Csányi Sándor. Ez egy nagyon régi film, mert amikor elmeséltem a hugomnak, hogy én ezt láttam, és van ilyen is, mondta, hogy még csak most láttad. Szóval 2013-as, nagyon le vagyok maradva, 1 óra 31 perces és 13 pluszos. Ugye a Coming Out, mint kifejezést, azt szerintem sokatok ismeri, amikor valaki előrukkol azzal, illetve bejelenti coming out-tól, hogy ő a saját neméhez vonzódik. Szóval ez a film is egy ilyen jellegű témát dolgoz fel. Tudjátok rólam nagyon, hogy én nagyon elfogadó vagyok ebben a dologban is, tehát engem aztán nem érdekel, hogy ki milyen nemhez vonzódik, nálam egyforma minden ember, úgyhogy hál' Istennek én az ilyen filmeket simán meg tudom és megbírom nézni, olvasom, miről szól. Egy meleg híresség élete fenekestől felfordul, amikor egy baleset után megmagyarázhatatlanul vonzalmat kezd érezni a nők iránt, amely alól az orvosa sem kivétel. Egyébként itt visszakanyarodok egy kicsit, a filmben benne volt Cejzel professzor is, és már akkor gyanús volt, hogy lehet benne, amikor ő már ugye sajnos nem él, és hát igen, mert hogy 11 éves a film. Szóval a film igazából nagyon-nagyon egyszerű, vicces is, nagyon tetszett. Ugye Csányi Sándor alakítja itt a főszereplőt, aki ebbe a filmbe ugye egy meleg pár egyik tagját alkotja, már majdnem az esküvőjükre készülnek a párjával, amikor baleset éri, és a baleset után, amikor elkezd lábadozni, észreveszi magán, hogy olyan furcsa. Valami nem okés vele, mert hogy nem érez úgy már semmit a párja iránt, viszont a nőket elkezdte nézegetni az utcán, hogy milyen csinosan vannak öltözve, és stb. Nyilván egy meleg férfi ilyet nem szokott csinálni, úgyhogy orvoshoz fordul ezzel a problémával. Ja, és egyébként az orvosa, aki a balesetet is okozta, de majd a filmből kiderül, hogyha megnézitek. Nagyon kis, aranyos, cuki vígjáték, de vannak benne azért érzelmes dolgok is, és az a végén kiderül majd, hogy esetleg visszanyeri-e a régi érzelmeket, és újra a fiúk iránt vonzódik, vagy pedig megmarad ez benne, hogy a lányok iránt. Nyilván tudjuk, hogy ez a való életben nem igaz, mert hogy attól, hogy valakinek lesz egy balesete, nem fog a másik nemhez vonzódni, mert nyilván ez egy adottság, így született, ez hordozta magában, de a filmben így történt, és nekem nagyon tetszett, úgyhogy ajánlom mindenkinek. Szerintem szuper kis film volt, és mondom, a filmből kiderül majd, hogy mi lesz a vége, hogy esetleg kibékül a párjával, vagy pedig egy nő mellett találja meg a boldogságot. És az utolsó a film, amit néztem, az nem más, mint a Katolikus iskola. Ez ugyanolyan téma számomra, mint a melegség is, hogy bár nem vagyok meleg,
tudok azonosulni a témával, és elfogadom. Ugyanígy ez a vallás terén is van, hogy nem hiszek semmiben, nem vagyok vallásos, de attól még megnézhetek olyan filmeket, amik ezekről szólnak. És hát ez a film is egy ilyen vallási témát dolgoz fel. A katolikus iskola egy Olaszországban játszódó film, és igaz történet alapján készült. Maga a film 2022-ben készült, 18 pluszos, 1 óra 30 perces, és el kell, hogy mondjam, hogy ez sokkal durvább volt nekem megnézni, mint a Csányi Sándoros féle melegfilmet, tehát ez brutális, ami történt, akkor olvasom is. 1975-ben egy római katolikus fiúiskola 3 diákja elkövet egy bűntényt, amely az osztálytársaikat és az egész közösséget megrázza, megtörtént események alapján. Dráma, kemény, komor. Nagyon tetszett ez a film. Először is, mert hogy olasz, a második pedig, hogy Róma és környékén játszódik, tehát nagyon-nagyon szép volt, már amikor ilyen külső tájakon forgatták. Nagyon-nagyon jók voltak a szereplők, és nagyon jó volt betekintést kapni abba, hogy ebbe a korszakban, ugye 75-ben, hogyan nevelkedtek ezek az új gazdag kölykök az ilyen katolikus iskolákban. És hát igen, ugye a vallásnál azért mindig voltak gondok a papokkal, meg az ilyen pedofíliai dolgokkal, úgyhogy ez a film is durván erről is fog szólni, ami ugye senki számára nem meglepő, hogy az egyházban milyen dolgok szoktak előfordulni, de hogy konkrétan ez a történet egy megtörtént eseményt dolgoz fel, ami a mai napig téma Olaszországban és az egész világon. És amikor én megnéztem ezt a filmet, akkor kíváncsiságból megkerestem az interneten az eredeti híreket erről a megtörtént gyilkosságról, mert hogy sajnos ebbe a filmbe gyilkosság is fog történni. Ami nagyon tetszett ebbe a filmbe, hogy tényleg egy olyan világot mutatott meg, amiről nekem eddig úgy fogalmam sem volt, de úgy azért gondoltam, hogy ott bajok vannak. Hát a történet több szálon mozog, de végül is a katolikus iskola a főszereplő, ahol aztán nem minden úgy zajlik, mint ahogy az ember elképzeli, és borzasztó rossz gyerekeket nevelt ki ez az iskola. Szokták mondani, hogy minél jobban tiltasz valamit, annál jobban csinálni fogják, és ez a film szerintem pont erről szól, hogy annyira szigorban akarták nevelni ezeket a kölyköket, akár a tanárok, akár otthon a szülők, hogy szerintem lázadtak ez ellen az egész katolikus, meg egyházasdi ellen, és brutális dolog lett a vége. Szóval ez az igaz történet, ez más néven Circeói mészárláson találjátok az interneten, ha többet szeretnétek róla olvasni, és úgy látom, hogy az Index is lehozta tavaly előtt ennek a filmnek a kritikáját, és azt írták a címbe, hogy földhöz vágtuk a távirányítót, annyira kiborultunk a Netflix új filmjétől, amire én is azt mondom, hogy igaz. Nem fogom elolvasni a cikket, de hogy brutális volt ez a film, szó szerint. Én mostanában ilyen erőszakos, ennyire gonosz filmet nem láttam még, amíg a történet alapján volt. Annyira durva volt ez a film, hogy nőként, anyaként erről még mesélni is nehéz, tehát hogy tudom, hogy ez csak egy film volt és eljátszották, de hogy ez tényleg megtörtént valakivel, és ez egy borzasztó dolog volt. Igazából annyit mondok nektek, hogy egy lány meghalt, illetve erőszak történt, többszörös erőszak ezáltal a fiúk által, amit sajnos mutatnak is ebbe a filmbe. Szexuális erőszak, verés és stb. Úgyhogy volt olyan rész, amit egyszerűen nem tudtam megnézni, és arrébb fordítottam a fejemet, és beletekertem, és nagyon-nagyon sokat sírtam, úgyhogy engem nagyon szíven ütött ez a film, és igazából nagyon durva, mert igazából ez a lány semmit, de tényleg semmit nem ártott ennek a pár fiúnak, és még ennyit akartam idefűzni ehhez a történethez. Na, szóval még annyit akartam idefűzni ehhez a történethez, hogy ismeretlenül leült ezekkel a fiúkkal beszélgetni, majd meghívták a házába, ami egyébként a mai világban nem tudom, hogy előfordul-e a fiataloknál, de hogy nem gondolod azt, hogy téged azért hív meg oda, hogy utána megerőszakoljon és megöljön. Úgyhogy nagyon-nagyon vigyázzon mindenki, hogy kivel áll szóba, kivel hova megy, és már első nap oda megy valakinek esetleg a házába, mert hát sajnos nem lehet tudni, hogy ki az, és milyen
pszichés betegsége van esetleg annak, aki meghív. Tudom, elavult vagyok, meg ilyen, jaj, az ördögöt a falra festem, de ez durva volt ez a történet. És akkor mielőtt lezárom ezt a videót, még el szeretnék mondani 2 filmet, amit egyszerűen nem bírtam végignézni 10 perc után sem, és csak annyit írtam oda egy 3 betűs szót. Az első a Szerelő, 2 hónap alatt se tudtam megnézni, és már nem is fogom, a második pedig a Love.net, ez se tetszett, úgyhogy mind a 2-t abba hagytam. Ennyi lett volna már ez a filmajánló, remélem, hogy tetszett nektek, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk majd valamikor egy ilyen filmajánlós videóban. Ennyi lettem volna mára, legyen szép napotok, sziasztok!